Sziasztok, én Vili vagyok, és most folytatom a hardcore módos sorozatot. Ja igen, új skinem lett, nagyon menő, hát hagyjál már. Úristen. Nagyon menci. Nagyon menő skinem van. Nem tudom, hogy így nappal hogy jönnek a zombik. Ez mindegy. Ja, és a default texture packet valahogy kitörölte a gépem. Úgyhogy most ilyenbe játszunk. Ilyen cuccba. Égjétek már el. Várjunk, tudok ilyet? Mi nem tudok. Happy Easter! Csak a trapperek lesznek meg a slime-ok. Úgyhogy most nagyon jó. Na. Nem tudom, hogy miért jó nekem, hogyha így ordibálok, de jól esik. Ne, basszus. Ezek... De mi? Ne. Hát meghaltam. Ne. Hát ez így nagyon jó. Ennyi volt ez a rész. Hát sziasztok. Ez nem tudom, hogy jött, de hát most meg eleve hát unatkoztam.